Én Mennyert Péter vagyok. A következő percekben az itt látható ügyészségi feljelentésemet fogom egy kicsit megmagyarázni, értelmezni, illetve néhány kiegészítést szeretnék elmondani róla. Tulajdonképpen ez a videófelvétel, ez a személyes tanúkihallgatásnak minősül, mert az ügyészség alapvetően nem szokott foglalkozni azzal, hogy meghallgassa a feljelentőt. A feljelentés, ez már a harmadik változat. Az összes deviza alapú hitelcsalás elleni két első feljelentésem, a legelsőt még júniusban küldtem be a legfőbb ügyésznek. A másodikat módosítottam és kiegészítettem, mert az ügyészségnek a reakciói azt mutatták, hogy jobb, ha minél kevesebb van leírva, minél kevesebb dologba lehessen belekötni. Gyakorlatilag ez a feljelentés arról szól, hogy találtam a deviza alapú jogügyletekben 3 olyan tételt, ami egyrészt kétségbe vonhatatlanul bizonyítja, hogy ez a rossz termék, ez a hibás termék, ez nem azért hibás, mert valamit rosszul csináltak, hanem ezt csak tudatosan, szándékosan lehetett létrehozni. Ez egy olyan gazdasági bűncselekmény halmazattal rendelkezik a háttérben, amit tulajdonképpen normális esetben sose gondolt volna az ember. A bankok általában olyan bizalmi légkört élveznek az emberek szemében, hogy senki nem kérdőjelezi meg, hogy mit miért csinál a bank. Amikor én a deviza hitelem kapcsán elkezdtem foglalkozni a kérdéssel, az első időben az volt a saját indító motivációm, hogy hiába próbáltam egyezkedni a bankkal, a Csányi-féle OTP bank egyszerűen nem volt hajlandó emberszámba venni, nem volt hajlandó semmit megtárgyalni, a médiákban ment a nagy duma, hogy menjenek be az ügyfelek és egyeztessenek és segítsenek, és a bank majd készséges lesz. Ezzel szemben a valóságban a bank, amit telefonon elmondott nekem az ügyintéző, azt másnap a bankfiókba majdnem, hogy kiröhögtek az ottaniak. Aztán megelégeltem ezt az egészet, és megpróbáltam felhívni a Csányit. Próbáltam egyezkedni vele, hogy üljünk le és beszéljük meg, és nézzük meg, hogy mi miért van és mit lehet tenni. Hát természetesen kaptam az ügyfélszolgálattól a különböző semmitmondó mellébeszéléseket. Annyi előnyöm volt a dologból, hogy az OTP banktól egy elég részletes és jól használható végelszámolást kaptam. Ennek a végelszámolásnak az alapján leszámoltam én ki minden egyes tételt, hogy hogyan kellett volna a szerződés alapján kinéznie az én banki elszámolásomnak, és hogyan néz ki a valóságban. Ebben sajnos az derült ki, hogy nagyon csúnyán becsapják az embereket, és becsapják mindenképpen, mert ezek olyan durva hibák, amiket egy magasan kvalifikált banki szakembertől lehetetlen elképzelni is. Gyakorlatilag ezek a bankárok, akiket én tulajdonképpen összekötöttem a dolog felderítése folyamán, ezek olyan mértékben megvezették az egész társadalmat és az egész országot, hogy senki nem is gondolná azt, hogy ez egy előre megfontolt, jól megszervezett, alaposan előkészített bűncselekmény. A feljelentésem, ahogy látszik a táblán, illetve itt a képernyőn, tulajdonképpen abban indult ki, hogy el kell vetni az egyedi szerződések szerinti vizsgálatokat, ugyanis nem vezettek sehova. Gyakorlatilag minden egyes szerződésben a 3 tétel ugyanúgy megvan, és mivel a szerződésekben a általán megtalált 3 tétel egyáltalán nem szerepel,
Ezért teljesen felesleges az egyedi szerződésekkel foglalkozni, arra kéne koncentrálni, hogy az egész deviza alapú jogügyleteket országos szinten és egységesen egy jól felkészült, megfelelő hatáskörrel rendelkező, bűnüldöző szervezetrész, csoportbizottság vizsgálja ki. Pillanatnyilag úgy néz ki a dolog, hogy mivel hogy itt az ország leggazdagabb bankárairól van szó, és azoknak a bűntársaikról, akik szintén vezető banki szakemberek, mivel hogy a személyi felelősség kizárólag a HPT szerinti személy felelős vezetői körből állhat össze, természetes módon, hát nem igazán akar senki sem ellenük még vizsgálatot kezdeni sem. Gyakorlatilag ezek az emberek most pillanatnyilag úgy néz ki, mintha ők a magyar jogrend fölött állnának, mert az ügyészség hónapok óta csak kizárólag azzal foglalkozik, hogy a feljelentéseinkből milyen dolgot lehetne kiszedni, amit elutasíthatnak. Érdemi elutasítások nem érkeztek, eddig érkezett több elutasítás is, arról a későbbiekben még beszélni fogok, de igazából semmi közük a három érdemi dologhoz, ahhoz a három tényezőhöz, ami egyértelműen a csalást bizonyítja. Menjünk tovább, nézzük meg a szerződésekben, illetve az egész dolog tárgyalásakor én mindig a saját szerződésemre fogok visszaugrani, mert azzal végeztem számításokat, és azzal tudom bemutatni a kérdést. Ez a szerződésem első oldala, ahol ha megnézzük, megpróbálom kijelölni, tehát a szerződésben nekem a bank kölcsönt adott ilyen feltételekkel: a mai napon érvényes OTP bank által jegyzett deviza árfolyamot alapul véve a kölcsön összege 5509,40 svájci frank, azaz 850 000 forint. Hát ez két kérdést vet fel. Egyrészt, hogy ez szerint a papír szerint, mivel hogy én csak 850 000 forintot kaptam, a vételi árfolyam alkalmazása mint arra utal, hogy ők megvették tőlem ezt az 5509,40 svájci frankot. Ez szerint, a dokumentáció szerint én tulajdonképpen nem is tartozom semminek a banknak, ugyanis ezt az 5509 svájci frankot én soha nem vettem át, arról nincsen bizonylat, nem szerepel sehol. Tehát ez rögtön az elején ez egy olyan fiktív művelet, ami tulajdonképpen a mai napig egy konfliktus helyzetet teremt, mert az emberek azt hiszik, hogy deviza hitelről van szó, közben ez a deviza hitel, ez valószínűleg sosem látott devizát, mivel hogy az adós és a bank között kizárólag forint összegek mozogtak. Tételezzük fel, hogy a banknak igaza van és nem mond valótlant, amikor azt mondja, hogy ez egy deviza nyilvántartású hitel, akkor a következő probléma áll elő: ha a deviza nyilvántartású hitel, akkor mit keresnek ott a vételi árfolyamok a kölcsön összegének a kifizetésénél, illetve az eladási árfolyamok, amikor a törlesztő részletekről azt írja a szerződés, hogy az aktuálisan érvényben lévő eladási árfolyamon számítja be az adós által forintban befizetett törlesztő részletet. Ez az egész azért is fura és elfogadhatatlan, mert ezzel egy olyan árfolyam különbözet keletkezik, a vételi és eladási árfolyam közötti különbözet, ami tulajdonképpen az adósnak a pénze értékét csökkenti, mivel hogy kevesebb, a befizetett forintjáért kevesebb devizát írnak neki jóvá. Tehát ő kifizeti a teljes törlesztő részletet, a teljes törlesztő részletnek gyakorlatilag azonban egy részét a bank elvonja tőle. Úgy vonja el, hogy erről az árfolyam különbözetről a bank semmiféle bizonylatot nem állít ki, nem ad számlát, nem ad nyugtát, nincsen benne az elszámolásokban. Az árfolyam különbözet
nem szerepel sehol, sem a szerződésekben nem szerepel árfolyam különbözet, sem az általános üzleti szabályzatokban, amire buzgón szoktak hivatkozni a pénzügyi szolgáltatók, illetve a bankok. Tehát itt azt egyértelműen megállapíthatjuk, hogy semmiféleképpen nem devizahitel, minden törlesztés, minden kifizetés és befizetés kizárólag forintban történt, csak a nyilvántartás, a banki nyilvántartás elvileg az történik devizában. Ez a nyilvántartás viszont akkor olyan kérdés, hogy a nyilvántartás az nyilvánvalóan nem egy kereskedelmi ügylet, mert a nyilvántartás az azt jelenti, hogy átszámítják az egyik devizáról a másik devizára az értéket. Az átszámítás semmiféle árfolyam különbözetet nem tartalmazhat, mert az árfolyam különbözet az egy pénzügyi szolgáltatási tevékenység, amire egyébként a bank nem is kért felhatalmazást, nem kért megbízást, és nem is szerződtünk levelet. Tehát egy olyan pénzügyi szolgáltatásnak az árát vonja el tőlem a bank, gyakorlatilag rejtett módon, láthatatlanul, adózatlanul, és természetesen, ha nekem nem adott számlát, akkor nyilvánvalóan az államot is megkárosítja, hogy erre gyakorlatilag semmilyen jogalapja nincsen. Nézzük a következő kérdést. Ez pedig a három tételnek a bemutatása lesz. Én csináltam egy egyszerű ábrát, hogy az emberek értsék, hogy hogyan néz ki egy kölcsön. Mi a kölcsönben a különböző tételek helye és szerepe, és mi hol jelent valóságos pénzeszközt, illetve mi az, ami csak egy számított érték. Ebben a fiktív kölcsönben 100 egység hitelünk van, amit 10 egyenlő részletben fogunk a banknak kifizetni. A költségeket szintén, a 10 egységnyi költséget, tehát a teljes futamidőre szolgáló költséget egyenlő részletekben fizetjük a banknak vissza. A kamat ugyanez, az egyszerűség kedvéért most a költség és a kamat ugyanakkor a mértékű, de tulajdonképpen az lényegtelen. Ezt is 10 egyenlő részt egységben a bank számára visszafizetjük. Gyakorlatilag az alapfelállás ez, hogy van a kamat, a költség és a hitel, illetve a törlesztő részletben az ember visszafizeti az egyes tételeket a banknak. Ennek a műveletnek tulajdonképpen két pénzeszköz, valóságos pénzeszköz része van. Az egyik a hitelkihelyezés, a másik a törlesztő részletek befizetése. Tehát a hitelkihelyezés az megtörténik fizetőeszközben, forintban. A törlesztések szintén megtörténnek forintban, és ez itt valóságos pénzeszközök. Mivel, hogy a deviza nyilvántartású hitelről beszélünk, illetve beszél a bank, erre rájön az árfolyam kockázat, az árfolyam növekedés vagy csökkenés. Itt most az egyszerűség kedvére ezek a pirosok, ezek tulajdonképpen végig növekedést tartalmaznak. Magyarul romlik a forintunk árfolyama a nyilvántartó devizához képest. Tehát ahhoz, hogy a törlesztő részlet fedezze a megemelkedett árfolyamú költségeket, a hiteltőke részét, a költségrészét, illetve a kamat részét, ahhoz nekünk kell kifizetnünk egy többlet költségelemet, az árfolyam különbséget, illetve az árfolyamnak nem az árfolyam különbséget, hanem az árfolyamnak a hatását a törlesztő részleten. Gyakorlatilag a bank, amikor a törlesztő részleteket meghatározza, minden esetben kiszámolja, hogy az árfolyam növekedés kapcsán a többletfizetés, törlesztő részlet fizetési kötelezettségünk miatt mennyivel több törlesztő részletet kell fizetnünk, tehát mi az árfolyam kockázatunkat minden esetben a törlesztő részletben fizetjük meg, mivel hogy az a valóságos pénz, tehát csak pénzt lehet árfolyammal átszámolni és növelni.
Ha megnézzük itt ennek a táblázatnak a végeredményét, az egyenleg ez egy olyan tétel a könyvelés szempontjából, ami azt mutatja meg, hogy mennyi van még hátra a tartozásunkból. Ezek az egyenleg tételek, ezek nem valós pénzek, ezek számított értékek, ezeknek semmi közük a pénzhez, gyakorlatilag egy papírlapra leírom, annyi. Az egyenleg az mindig csak a pillanatnyi állást mutatja, mert amikor a bank kiadta a hitelt pénzben, utána a valóságos pénzek már csak a törlesztő részletek, amik a bank kasszájába visszafolynak. Az egyenlegek azok nem létező pénzek, azok csak nyilvántartási eszközök, hogy úgy mondjam. Ez az alapfelállás, ez a normális felállás. Gyakorlatilag, ha a hitelek normális állapotát nézem, akkor nem létezhet olyan hitel, semmilyen módon, amelyiknél, ha az adós a banki törlesztő részleteket fizeti, tehát a bank által megállapított törlesztő részleteket, amelyben mindenkor benne van az árfolyam változásnak a többletköltsége, sohasem fordulhat elő olyan, hogy nem csökken a hitel összege. Ugyanis a hitel törlesztő részlete mindig ezt a három elemet, ezt a kamatot, a költséget, illetve a tőkerészt tartalmazza. Ezt minden esetben tartalmazza, akkor is tartalmazza, ha annuitásos fizetésről beszélünk, hogyha olyan rendszerről beszélünk, amiben a bank egyfajta kedvezmény gyanánt azt mondja az adósnak, hogy most az első 5 évben fizessél csak kamatokat meg költségeket, az adós ezt elhiszi, és ennek megfelelően fizet. Ekkor sem történhet meg azonban, hogy valamilyen szinten a hitel összege ne csökkenjen. Nyilvánvaló, hogy a futamidő végére ennek az egyenlegnek nullára kell tűnni. Tehát ezek a törlesztő részletelemek, ezek valamilyen szinten csökkenteni fogják a tartozást. Természetesen a piros, azért piros, mert a piros az egy egészen különleges tétel, azt tulajdonképpen nem lehet hozzászámolni magához a hitelnek a rendszeréhez, az az árfolyam kockázatunkból adódik, abból adódik, hogy mi szerencsétlenek deviza alapú kölcsönt vettünk fel, elhittük azt, hogy ez egy kedvező kamatozású jobb termék, mint a forint hitel, ugye egyébként azt nem is kaptunk volna, mert ezt nem adtak. Tehát gyakorlatilag a pirosra jelzett árfolyam kockázat az az esetünkben az a többlet fizetési kötelezettség, ami teljesen függetlenül a hiteltől, a más deviza számítási dolgok miatt kell megfizetnie a deviza alapú hitelesnek. Ez jelen esetben úgy néz ki, hogyha nekem volt 100 egység hitelem, akkor 120 egység lenne alapvetően a forint hitelnek a visszafizetendő része, de mivel hogy nekünk nem forint hitelünk van, hanem árfolyam kockázatunk, ezért 151 egységnyi lesz az összes kifizetendő pénzeszközünk, amit a banknak kifizetünk. A következő ábra, az ábra azt mutatja, ami a banki csalásnak a lényege. Az elemek itt is ugyanazok. Ugyanazok a mértékek, és ugyanazok a mozgási pontok. Ami különbözik, hogy ebben az esetben a bank meglehetősen illogikus és furcsa módon pénznek tekinti az egyenleget. Azt az egyenleget, ami tulajdonképpen csak egy képzett szám, ami a tényleges hitelből lejövő törlesztő részlet egyenlegét adja meg. Normális esetben ezt a deviza alapú elszámolásnál úgy kell csinálni a banknak, hogy minden egyes értékelési időszakban, amikor ez a pirossal jelzett árfolyam változás van, amit a bank a törlesztő részlet növelésében természetesen mindenképpen
érvényesíteni fog. Ebben az esetben a bank a mi esetünkben a csalás legnagyobb részét ott követi el, hogy a devizában számolt egyenleg mindig nominálisan gördül. Tehát ha nekem volt előző hónapban 500 egység devizám, 31-én éjfélkor, akkor 31-én az 500 egység devizát viszem át induló egyenlegként is. Ez mindaddig teljesen jogos és észszerű és logikus magyarázat, az egyenlegeknek mindig ugyanannyinak kell lenni. Itt a bökkenő abban van, hogy a mi egyenlegünk nem valóságos pénzeszközt mutat meg, hanem egy képzett, egy számolt formátumot, amiben viszont, ha én egy értékelési időszakban különböző pénzeszközökből számítok ki egyenleget, akkor az abban az időszakban felelhető összes elemet az adott szorzóval, az adott árfolyam növekedéssel korrigálni kell. Tehát, hogyha nekem 31-én 100 egységes árfolyammal volt 100 egység devizám, akkor hogyha most az árfolyam megugrik a kétszeresére, akkor az egyenlegemnek devizában kimutatva a felének kell lenni, ugyanis az adós nem a devizával tartozik valójában, hanem a tényleges pénzeszközzel, az, amit ő kapott egy banktól. Ez egy nagyon-nagyon furcsa dolog, és tulajdonképpen ezt teszi az egész csalórendszert egy kifizethetetlen csődtömeggé, ugyanis abból kifolyólag, hogy a tőkét a bank rejtetten és illegálisan mindig megnöveli az új értéknek megfelelően, ez gyakorlatilag becsapja az adóst, meg az államot is, és olyan tételeket számol fel az adósnak, amik valójában nem léteznek. Mert ha nekem 31-én éjfélkor 10 millió forint volt az adósságom az akkori árfolyamon, akkor most a kétszeres árfolyamon nem lehet 20 millió forint az adósságom. Márpedig a bank számítása szerint ez így lenne, mert a bank nominálisan tovább viszi az egyenleg deviza összegét. Ez egy nagyon agyafut és nagyon bújtatott, de nagyon tudatos tétel. Gyakorlatilag ez a tétel azt jelenti a mi esetünkben, ebben az egyszerű ábrában, hogy szemben az előzővel, itt nem csak a hitelnek a természetes 120 egységnyi visszafizetése, illetve az árfolyam kockázat logikus és észszerű pénzeszközzel rakódó 31 egységnyi többletköltség jelenik meg, hanem ennek a bank által rátukmált és teljesen illegális és teljesen elfogadhatatlan tételnek az értéke is, ami durván a nagyobb, mint az eredeti hiteltétel. Ez olyan szinten mozog, majd meg fogom mutatni a saját konkrét OTP devizalapú személyi kölcsön példámban, olyan szinten mozog, hogy 5 év alatt gyakorlatilag egy olyan közel 50%-os tőkenövekedést eredményez. Egy 20 éves kölcsönnél akár a 10-szeresét is vissza kell fizetnie az adósnak emiatt. Nem a kamat miatt, és nem a költség miatt. Egyrészt azért nem, már azok nagyon kis tételek, másrészt azért, mert az bele kell, hogy férjen, a kamat és a költség az benne van a normál hitelezés rendszerében. De ez a fajta árfolyam kockázat, amit nevezhetünk árfolyam kockázatnak is, de valójában ez a csalás egyik legfontosabb eleme. Ez egy nagyon durva átverés. Mert a bank ebben a tételben, ebben a 140 egységes tételben olyan pénzeszközöknek az árfolyamát számolja át, ami nem létezik. Mert hát az az igazság, hogy ezek a pénzeszközök, amik az én egyenlegemet képezik, ezek nem létező pénzeszközök,
nem létező pénzeszközt meg milyen módon, vagy milyen alapon kellene árfolyammal, létező árfolyammal módosítani. Ez egy nagyon-nagyon durva és nagyon aljas becsapás, mert hogyha a csalók által tervezett időben, ami annó Dacumnál úgy nézett ki, hogy 2008-2010 körül elvileg euróban kaphattuk volna a fizetésünket, a politika akkori álláspontja szerint, senki nem vette volna észre, csak bejött ez a pénzügyi krach, és olyan ugrásszerűen megnövekedtek ezek az árfolyam mozgások, hogy a korábbi normális 10-15% helyett ilyen 40-50, akár 60%-os növekményt is elért a deviza árfolyam. És mivel hogy az egyenlegre kivetítve és kiszámolták és ránk terhelik a bankok az árfolyam kockázatot, ez a nagy tétel, mert semmiképpen nem fogadható el, hogy nem létező pénznek a nem létező árfolyamát velünk fizettessék meg. Márpedig így van. És ez az egyetlen és ez a kizárólagos oka annak, hogy a magyar deviza alapú hitelezés feltalálta a világon egyedülállóan azt a rendszert, amit a bank által szabott feltételekkel, a bank által szabott futamidőben sohasem lehet kifizetni. Képtelenség, nem lehet. Senki nem fogja tudni kifizetni a banki hitelét, majd fizetnek 5 éves autóhitelt 40 évig, 20 éves lakáshitelt 80 évig, feltéve, hogyha ez így marad. Nézzünk meg egy konkrét példát. A következő táblázatban megmutatom az én saját hitelemet. Gyakorlatilag a tőke jelenértékűvé tétele azt kellene, hogy mutassa, hogy az új árfolyamon a tőke most valójában mennyit ér, mennyibe kerül. Na nézzük az egyenlegeket. Megpróbálom úgy behozni. Kétféle egyenlegeket látunk. Ez az oszlop, ez a világos színű oszlop, ez a banki végelszámolás szerinti konkrét tételek. Kezdődött 5509,46 svájci frankkal, ugyanez az egyenleg a másik számítási módon is megvan, tehát ez az oldal a banki számítási mód, ez az oldal a tisztességes számítási mód. A tisztességes számítási mód különbsége az, hogy itt mindig a tőke egyenleget forintban vesszük alapul. Tehát a záráskor, illetve a nyitáskor más-más árfolyammal képezzük ugyanabból a forint egyenlegből a deviza egyenleget. Így jön ki például, hogy ez az árfolyam a alacsonyabb vételi árfolyamot alapul véve kisebb lesz, mint a következő hónapban az akkor esedékes árfolyamat alapul véve. Tehát az árfolyamok mozgása itt az egyenleg változásában mindig megnyilvánul. Ha növekszik az árfolyam, tehát itt van például ez az eset, a záró árfolyam a 152,4. Ennek a záró árfolyama 5536 svájci frank. De növekszik az árfolyam, 155,47 nő az árfolyam, ezáltal ugyanaz a forint érték kevesebb svájci frankot fog eredményezni. És ez a két egyenérték, a két egyenérték közötti különbség az, amit a bank a nominális gördítésében teljességgel kilop a zsebünkből.
Erre nem tudok jobb szót mondani, mint hogy kilop, mert ez nagyon durva becsapás, és az emberek nem jönnek rá, hogy ez becsapják őket. Tehát nézzük, a banki oldalon az elszámolás úgy néz ki, hogy egy egyenleg van, ez a záró és nyitó egyenleg egyaránt. Hogyha ezt az egy egyenleget az árfolyamokkal megnézem, akkor más lesz a záró egyenlegnek a forint árfolyama, és más lesz a nyitó egyenlegnek. És ez egy árfolyam nyereséget, vagy árfolyam veszteséget fog okozni a banknak, amit tulajdonképpen elsúmákol, mert erről semmiféle bizonylatot nem ad, nem készít róla a bevételi nyilvántartást nagy valószínűséggel, de ezt csak nagy valószínűséggel mondhatom, mert ez a vizsgálatnak kellene bekövetkezni, amelyik megállapítja. Ezt a bank a saját tőke növekedésében könyveli el, elbújtatja tulajdonképpen a mérleg tételek közé ezeket a tételeket, amik nagyon nagy tételek. Tehát vessük össze az én két egyenlegem alakulását. Tehát a banki egyenleg és a saját egyenleg. Múlik az idő, itt látható 2008. 4. hó 15-én, a banki egyenlegem 5338,26 svájci frank volt, a valóságban viszont csak 5177,12-nek kellett volna lenni. Ez a későbbiek folyamán még inkább elválik egymástól, tehát nézzük 2008 év végén, 2008 augusztusa például 5163,26, itt 5379,53 az én egyenlegeimben, amik a forint alapon visszaszámolt tényleges árfolyamra alapoznak, azoknál vannak változások és vannak ingadozások, mert az aktuális elszámoló árfolyam ezeket az egyenlegeket mindig módosítja. Az idők folyamán azonban furcsa mód, megnézzük, mondjuk, elgörgetjük 2009-2010 évelejére. 2010 január 15-én a bank szerinti nyilvántartásban 4388,40 svájci frankkal tartoztam. A valóságban ehelyett a záró egyenlegem ennyi volt, és 3254,94-et tartoztam, tehát a bank ez alatt a 2 év alatt durván 1000 svájci frankkal már becsapott. Nézzük a végét. 2012-ben, ha megnézik, akkor itt látszik, hogy ez az egyenleg ez nem nagyon akar csökkenni szemben ezzel. Ami természetes is, mert a banki egyenleg az mindig olyan értékeket ad hozzá, amit nem szabadna. Az én 850 000 forintos hitelem, aminek a lejárati ideje 2013 évvel járt volna, 2012 5. hóban lett leállítva, akkor történt az utolsó befizetés. 2012 6. hó 15-i egyenleggel tulajdonképpen hogy nézzem, igen, az utolsó törlesztő részlet befizetés, hiteltörlesztő befizetés. Igen, de ez az utolsó hiteltörlesztő befizetés, akkor a svájci frank egyenlegem a bank szerint 2596,8 svájci frank volt, a valóságban viszont már a befizetett forintjaimból valóságosan
156 svájci frankos túlfizetéssel rendelkeztek. És ez nem a vége, mert a bank utána folytatta tovább. A bank szerint, amikor felmondták a szerződésemet, 2990 svájci frankkal tartoztam volna nekik. Tehát gyakorlatilag az 5 éves futamidőben, amikor 4,5 évig fizettük rendesen, akkor a 5500 svájci frankból ca. 3000 svájci frank még fennmaradt. Ez azért elég durván jelzi önmagában ez a tény is, hogy a bank itt csúnyát átvert, mert a saját megállított törlesztő részleteivel a saját futamidejében a jó szerintem csak alig több, mint a felét tudtam volna kifizetni a kölcsönnek. És ez kizárólag abból adódik, amit mutattam, hogy az egyenlegeket nem kezeli tisztességesen a bank. A következő egy olyan mintapélda, amit szintén az OTP banknak a végelszámolása alapján csináltam. Tulajdonképpen az adatokat csak behelyettesítettem a banki elszámolásnak a táblázataiba. Tehát nem számoltam külön semmi kamatot, költséget, mindent, amit a bank számolt, a saját része szerint annak megfelelően számoltam én is a tételeket. Itt ez egy 10 millió forintos kölcsönről szól, ami 64.817 svájci frankos induló egyenleggel bír. 2007 novemberétől. Ha végig görgetem, és most csak azért görgetem végig teljesen, hogy egyértelműen látni lehessen, 2013-2014 valahogy a törlesztő részletek durván emelkednek, azt is mindjárt megmutatom majd. Nézzük a törlesztő. Tehát a törlesztő részlet itt indul 106.949 forintról. A törlesztés vége felé tehát a törlesztés vége felé, ami a 10. év vége, már 130 000 forint a törlesztő részlet összege, tehát mindig emelkedett az árfolyamnak megfelelően. Ellenben a banknál a tartozásom a 10. év végén 73.302 svájci frank, ami több, mint az induló egyenleg volt. Mert az induló egyenleg az 64.817 volt. És ez sajnos így van. Gyakorlatilag kifizettük már egyszer valóságban a futamidő alatt az összes banki költséget, kamatot, mindent, az árfolyam kockázatot is, ellenben az egyenleg árfolyam értékeléséből származó sumákság az olyan mértékben terheli meg a kölcsönt, hogy a 10. év végére, amikor az ember azt hihetné, hogy vége a kölcsönnek, egy frászt többel tartozik, mint amennyivel eredetileg indult. Ez azt jelenti, hogy a 10 év alatt, hát én nem is tudom, hogy ilyen sok 100%-os haszonkulcsot jelent. Ezt én most nem számoltam, és igazából nem is érdekes. Ez a lényeg, hogy a 10. év végére a banki törlesztő feltételekkel, abban az esetben, hogyha az egyenleget normálisan számolja a bank, elfogy a kölcsön. Nullára lemegy. Ugyanez a kölcsön a jelenlegi devizalapú hiteleknél nem, hogy nullára megy le, hanem növekszik. Ugyanezt elvégeztem 40 milliós tételre is, de elvégezhetnénk bármennyire is. A 40 milliós tételnél a banki 259.269 svájci frank kölcsönből
A 10. év végén lesz 293 000 svájci frank, miközben a 10. év végén a futamidőnek megfelelően el kellene fogynia a hitelnek. A három tételből az árfolyam különbözet az egyik, ami pontosan mindig kiszámítható a devizavétel és a deviza eladási ára között, amiben ez csak habatortal, amit szeretnénk megmutatni, hogy a banki végelszámolás oly mértékben pontatlan volt, hogy a bank szerint volt 6 hónap, amikor a szerződésben eladási árfolyamon számított törlesztő részletet nem jön ki úgy, náluk az eladási árnál alacsonyabb, tehát a bank által alkalmazott árfolyam az alacsonyabbra sikeredett, így utólag visszacsinálva, mint ami a deviza vételi árfolyam volt. Például ebben az esetben a bank 164,01-es árfolyamot alkalmazott a törlesztő részlet számolásánál, a 169,29 helyett, ami a vételi árfolyamánál is alacsonyabb volt. Ez tulajdonképpen egyetlen dologra hívja fel a figyelmet, hogy a bankok nem tisztességes, folyamatos nyilvántartást vezetnek a deviza alapú hitelekről, hanem nem tudom hogyan, de ha valaki kéri, és ha valaki nagyon akarja, akkor összehordanak neki valami tákolmányt, gondolom a befizetéseik alapján, de hát az, hogy miért és hogyan, az igazából nem derül ki. Ez a konverziós díj, ami az árfolyam különbözetet jelenti, ami tulajdonképpen nem is lehetne nekünk, mert a szerződésünkben nincsen szó deviza vásárlásról, illetve deviza eladásról, ugyanis az egy önálló pénzügyi szolgáltatás, annak megvannak az önálló jogosítványi, az önálló feltételei, ahhoz más megbízási szerződés, illetve szerződés kellene, mint a kölcsönszerződésünk. A kölcsönszerződés nem tartalmaz deviza vételi eladási tételeket. Ez a konverziós díj, ez tulajdonképpen nem egy nagy tétel, de hát attól függetlenül, hogy nem egy nagy, attól még becsapják vele az embereket, és úgy csapják be az embereket, hogy természetesen, ha a bank minket becsap, mivel hogy nem ad róla számlát vagy bizonylatot, ugyanezzel a tétellel az államot is becsapja. Tehát adócsaló is a bank. Ez a 850 000-es hitelem esetében az összes, az 5 év alatt kifizetett összes konverziós díj 20.566 forint volt. Tehát ez általában a hiteleknek 1-3%-át jelenti tételként. A tőkejelen érték különbsége az viszont sokkal nagyobb összeg, ez a 40-50%-át jelenti. És hát végül is még egy apróság, amit a tőkejelen értéknél fontos megjegyezni, hogy a irreálisan számolt egyenlegek miatt a kamatok, illetve a költségeknek az összege, mivel hogy azok százalékos összegek, tehát a kamat is egy százalékos összeg, a költség is egy százalékos összeg, ez a két tétel, ez mind a két tétel az egyenleg százalékából származtatható, és az egyenleg mértéke a normálishoz képest a banki elszámolásban illegálisan megnövelt. Tehát a bank a három tételét, amiről sem bizonylatot nem ad, sem elszámolni nem tud róla, nem szerepel a szerződésekben, senki nem beszélt róla, a mai napig nem beszél senki, mert most sem beszél rajtam kívül senki. Ennek a tételek gyakorlatilag az egész kölcsönösszegre vetítve, a három tétel összesen olyan 55%
körüli értéket jelentenek, ami egy 5 éves futamidejű szerződésnél azt jelenti, hogy nekem a 850 000 forint helyett, amiből visszafizettem olyan 1.300.000 körül, olyan 2,5 milliót kellene visszafizetnem a bank szerint. Tulajdonképpen az egészben ez a lényeg. Ezt kell nagyon-nagyon erősen megértenie mindenkinek, hogy nem létezik a világon olyan hitel, amelyik a hitelező által szabott feltételek fizetése esetén a hitelező által szabott futamidőben nem lehetne visszafizetni. Ilyen nincsen. Ilyen csak úgy lehetséges, hogyha valami sumák tétel van a dologban, amiről nem beszélt, amiről nem írt, amiről nem tájékoztatott senki semmit. És ez nem fogyasztóvédelmi kérdés, mert ez egy tudatos és durva becsapása az embereknek. Ez visszaélés azzal a ténnyel, hogy az emberek természetes módon úgy gondolják, hogy a záróegyenleg és a nyitóegyenleg ugyanakkora kell, hogy legyen. Csak arról elfeledkeznek, hogy itt az általuk ismert deviza egyenleg az nem valóságos egyenleg, hanem egy számított, egy fiktív egyenleg, amit a bank a saját sumáksága leplezésére hozott létre. Gyakorlatilag ez az egyenleg, ez sohasem fog pontos képet adni semmiről. Ennek megfelelően, amikor az embereket a deviza egyenleg alapján forintosítják, és azt mondják, hogy a te 10 millió felvett hiteledből 14 milliónál tartasz, ez teljesen abszurd és teljesen csalás. Ez nem lehet más, csak és kizárólag csalás, mert egy hitelben nem lehetséges, hogy a hitel összege nő. Ez a legfontosabb eleme tulajdonképpen a deviza alapú jogügyletek csalás részének, amit azért továbbiakban még el szeretnék mondani, az tulajdonképpen a feljelentésből kiderül. Nézzük a személyi kört, kiket jelentettem fel, mint komplex, egyetlen bűncselekmény okozóit. Ez a 8 felsorolt bankár, a Csányitól a Csicsankiig, ez az a 8 ember, aki a 2008-as pénzügyminisztériumi dokumentumot aláírta. Ezekre azért merek hivatkozni, mert normál észszerű logika szerint egy magasan kvalifikált bankvezetőnek akkor, amikor a szájába rágták a pénzügyminisztériumban, hogy ez a deviza alapú hitelezés nem jó, és hogy sürgősen változtatni kell rajta, ha ebben az esetben nem tettek semmit, és folytatták változatlanul, illetve talán még intenzívebben a deviza alapú hitelezés gyakorlatát, ez csak azt bizonyíthatja, és csak azt jelentheti, hogy ezek az emberek a kidolgozói voltak ennek a rendszernek. Ami nem nehéz, nem problémás, tulajdonképpen a deviza alapú jogügyletekben az az induló tézis, hogy ez a magyar pénzügyi jogrendszerben nem létezett ilyen. Amikor a deviza alapú hitelezés elindult Magyarországon, ezek az itt felsoroltak, meg a további fel nem sorolt érintettek, ezek a magasan kvalifikált bankvezérek találták ki az egész rendszert, ők dolgozták ki ennek a rendszernek a dokumentálását, a forgalmazási, marketing, piaci, tájékoztatási, ellenőrzés és jogszabályi kereteit is. Ugyanis ez a Magyar Bankszövetség, ez ezekből az emberekből áll. A Magyar Bankszövetség egy olyan látszólag civil szervezet, amely szemben a többi szakmai érdekképviseleti szervezete nem tanácson javasol, meg hasonlókat ad a kormányzatnak, meg a hatóságoknak, hanem tulajdonképpen ők diktálnak. Ez a Magyar Bankszövetség, ez az a szervezet, amelyik a pénzügyi jogszabályokat előkészíti, a parlament elé tolja, amikor változtatni akar, akkor ők változtatnak rajta, javasolják. Tulajdonképpen ebben a misztifikált és
a pénzügyi szférát a hétköznapi emberektől elködösítő rendszert, ezt tulajdonképpen a bankszövetség tartja fent. A bankszövetség az, amelyik oktat, ellenőriz, és a szakmai, igazgatási feladatokban is részt vesz, ugyanis a bankszövetség adja a szakértői tevékenység végzőknek az embereit, az oktatását, továbbképzését, a szakmai tájékoztatását. Gyakorlatilag ezek a magasan kvalifikált és tulajdonképpen megfoghatatlan vezető bankárok, ezek rájöttek arra, hogy ezzel a devizalapú hitelezéssel, kis sumáksággal ők olyan hitelbónuszokat fognak kapni az anyabankoktól, amikből meggazdagodhatnak, ahogy meg is történt, mert végül is meggazdagodtak belőle. Olyan személyre szóló forgalom függő bónuszokat, jutalmakat, prémiumokat, akármiket kaptak ezek a bankvezetők, amik 10 milliós, 100 milliós tételeket képeztek évente. És hát ha megnézzük, hogy a devizásoktól ellopott pénz az tulajdonképpen a bankok könyvelésében valószínűleg csak a saját tőke növekedéseként szerepel, ami egy anyabank számára azt mutatja csak, hogy ez a magyar banki menedzsment valami nagyon szuper módon dolgozik, nagyon professzionálisan, nagyon jó hatásfokkal, és nagyon érti a dolgát. Kétség sem fér hozzájuk. Nyilvánvaló, a magyar bankszféra Európában a legjobban jövedelmező pénzügyi szféra volt. Hát megvan az oka. Én úgy gondolom, hogy ennek a kiváló működésnek az oka alapvetően ez a csalásrendszer, ami azért amellett, hogy az adósokat megfosztotta az értékeinktől, amellett tulajdonképpen az államot is becsapták, de piszkosul. Az én hozzávetőlegesen számításaim szerint a 3 bizonyítható tételt alapul véve, tehát semmi más nem nézve, országosan az adósoknak durván 3000 milliárd forint kárt okoztak, az államnak jövedelemadóból, illetve más adóbevétel kiesésből legalább olyan 600 milliárd forint kiesése keletkezett. Ezt pontosan ki lehet számolni, ugyanis ezt a 3 tételt minden egyes szerződés alapján pontosan meg lehet határozni, és pontosan ki lehet forint összegben számolni. Ez a csalás amellett, hogy egy nagyon durva gazdasági bűncselekmény, azon kívül tragédiák tömegét is okozta az elmúlt években, ami ezeknek a csalóknak a közvetlen felelőssége. Ugyanis az, hogy embereknek elvették a házát, az autóját, a vagyonát, tönkretettek családokat, emberek öngyilkosok lettek, meg kilátástalannak látták a helyzetüket a növekvő hiteltartozás miatt. Nem azért, mert nem eléggé csökkent a hiteltartozás, hanem azért, mert nőtt, azért, mert ez a csaló hiteltartozás, ez a napjainkban már minden egyes devizahitelesnél magasabb összeget jelent, mint az az eredeti érték, amire a hitelt felvették. Nominálisan is nőttek ezek az összegek, és értékben meg különösen. Tehát nagyon fontos tényező, hogy ezek a csalók nem csak gazdasági bűncselekményeket követtek el, hanem az emberiesség elleni bűncselekménnyel gyakorlatilag emberek életét tették tönkre, és emberek haláláért felelősek. Bankszövetség. Az, hogy ezek az emberek bűnszervezetet alkothattak, az tulajdonképpen szerintem egy magától adódó kérdés volt, mert
mert ugyanazok a csalók, mint akik a bankszövetségnek a tagjai és a vezetői. Viszont ahhoz, hogy egy ilyen országos csalás eredményes legyen, azon amellett, hogy pontosan kidolgozták és kitaláltak mindent, egészen a jogorvoslatok kérdéséig, tulajdonképpen a bankszövetség, mint elvileg civil szervezet, gyakorlatilag mindenben, mindenkor keresztbe tett azoknak a szakembereknek, akik a véleményüket hangoztatták, hogy ez a deviza alapú jogügylet, ez nem jó. Tulajdonképpen a bankszövetség, mint az elvileg legmagasabb fokú pénzügyi szakemberek összessége, azon kívül, hogy ilyen durva és primitív hibákat nem vett észre, azon kívül, hogy nem vette észre, hogy a szerződésekben tucatszám vannak a durva jogi és gazdasági tévedések, hibák, bűnök, azon kívül gyakorlatilag a bankszövetség minden érdekeltet és minden tényezőt tulajdonképpen megtévesztették. Megtévesztették a politikusokat, mert nem készítették el azokat a jogszabályokat, amiket tisztességes szakmai érdekképviseleti szervezetnek az adósok, tehát az ügyfelek érdekében meg kellett volna tenniük. Nem igazították a magyar rendszert a nyugat-európaihoz. Nem tették meg azt, hogy korrektül felvilágosították volna a résztvevőket. Értem ez alatt például, félrevezették a közjegyzőket a feladatuk ellátásánál, mert hát egy bankkal szemben egy közjegyző, ha egy magyar bankszövetség áll a háta mögött, akkor nyilvánvalóan nem fog akadékoskodni, és nyilvánvalóan nem fogja firtatni azokat az apró hibákat, amiket biztos, hogy jó néhány közjegyző egyébként észrevett, de hát az emberekben sajnos megvan ez a dolog, hogy ő nem fog szembeállni és harcolni egy hatalmas szervezettel. A tények. Ez a három tétel a legfontosabb és az egyedül számító. Az el nem számolt számlával vagy más elszámoló bizonylattal alá nem támasztott árfolyam különbözet, sem jogalapja, sem jelzőszerű megjelenése nem fedezhető fel a szerződésekben. Ugyanez mondható el az árfolyam nyereségről, ami közvetlenül és kizárólagosan okozza a deviza alapú hitelek növekedését, ami egyszerűen hihetetlenül abszurd, és szerintem az egész világ Magyarországon fog röhögni akkor, amikor kiderül, hogy magyar emberek számára a bankok olyan tételeket szoroztak fel magasabb árfolyammal, amik nem is léteznek. A nem létező pénzeket mi megfizettük árfolyam nyereségben. Hát és végül is a jogtalan többletköltség, ami szintén tétel. Itt egy apróság. A feljelentésben panaszkodom a legfőbb ügyésznek az ügyészségről. Sajnos az ügyészség az elmúlt hónapokban azt bizonyította, hogy az ügyészség nem a közvádló kötelességét látja el, hanem kizárólag azt vizslatták, hogy hogyan lehet kibújni a felelősség alól, hogyan lehet megakadályozni azt, hogy ez a bűncselekmény halmazat, ez a bűnszervezetben elkövetett bűntömeg a bíróság elé kerüljön. Gyakorlatilag egy módon tehették ezt meg, és ezt teszik jelenleg is, mindenféle mellébeszéléssel, de tényleg mellébeszéléssel, mert olyan kifogásokkal utasítanak ezek az ügyészek el feljelentéseket, amiknek közük nincsen a valósághoz. Gyakorlatilag olyan, mintha valami banki brossúrából megkapták volna, hogy mit kell neki írni, és ő azzal elutasítja már a vizsgálati lehetőségét is ennek a bűnügynek. Nem azt mondja, hogy
Jó, vizsgáljuk meg, hogy mi van, mert hát akkor az az igazság, kiderülne, hogy igazam van. A vizsgálat ugyanazt a tényt fogja megállapítani, amit én megállapítottam, és amit nagyon sok sorstársunk esetében, függetlenül a bank nevétől, a szerződés típusától, vagy a jogügylet fajtájától, minden esetben ugyanaz volt. Ugyanaz az egyetlen egy országos kiterjedésű, komplex csalás. Egy bűnügyről van szó. Egyről, nem 100 000 szerződésnek a módosításáról. Ezek nem számítanak, ezek a szerződések, mert a bűnszövetkezet többek között azt is beépítette a rendszerbe, hogy minden kifogást, minden jogsérelmet, minden jogorvoslati igényt a polgári jog felé irányítanak, ahol a zűrzavaros banki szerződések mellett mindig az az érv, hogy az adós aláírta. Az adós aláírta, csak éppen a csalást az adós nem írt alá, ezért a csalás miatt mindenképpen felelősségre kell vonni a bankárakat, a bűnözőket. Végezetül egyetlen egy lényeges dolog. A deviza alapú ügyletekben én azt hiszem, hogy minden érintett, sértett, az adósok szervezetei egyetlen egy dolgot akar elérni, igazságot szolgáltatni nekik. Mert nem csak, hogy érzésben tudják, hogy igazuk van, de hát tapasztalják is nap mint nap, hogy nem lehet ilyen, nincsen, nem lehet ilyet csinálni. Amikor az embereknek azt mondják, hogy felvett 10 millió forintot és 30 milliót visszafizetett, és még mindig követelnek rajta 20-at, akkor az ember nem hiszi el, hogy az jogos lehet. És mindezek emiatt a csaló rendszer miatt vannak. Igenis, ennek az egésznek el kell jutnia a bíróságig, függetlenül attól, hogy Magyarország leggazdagabb emberei ezek a csalók, függetlenül attól, hogy ki kinek a barátja, és ki kit véd, és milyen politikai elkötelezettségek vannak, vagy milyen korrupciós szálak vannak az ügyben. Ez egy olyan büntetőjogi kérdés, amit akár tetszik az ügyészségnek, akár nem, el kell végeznie a nyomozást az ügyészségnek, és a bíróság elé kell tárnia a tényeket. És ebben mi, devizaadósok, minden szinten maximálisan társak leszünk, és partnerek leszünk. És hiszem azt is, hogyha a nyugat-európai bankok, anyabankok megtudják azt, hogy Magyarországon az ő menedzsment, ő magyar vezetőik mi mindent műveltek az ő nevükben és az ő pénzükkel, akkor ezek az emberek nem lesznek sokáig bankvezetők. És hiába lesz a politikai, meg a gazdasági, meg a mindenféle kapcsolatuk, előbb-utóbb repülni fognak, de a világon mindenhonnan repülni fognak, mert ez a világ legnagyobb szégyene egy olyan hitelrendszert felépíteni, ami visszafizethetetlen. Senkinek nem lesz visszafizethető. Akik most úgy gondolják, hogy nagy mellénnyel ülnek a fotelben, hogy hát én vállaltam a hizét és én vissza tudom fizetni, tévedni fog, mert nem fogja tudni visszafizetni. Nem lehet visszafizetni. Egyszerűen képtelenség. Ugyanúgy, amikor azt mondják az emberek, hogy a végtörlesztéssel a kedvezményezettek előnyhöz jutottak, ez sem igaz, én meg vagyok győződve róla, hogy az olyan futamidejű hiteleknél, ahol 5-10 éven belül volt a lejárat, már a végtörlesztéssel együtt is becsapta őket a bank anyagilag. A hosszú távúaknál meg pláne. Gyakorlatilag a végtörlesztéssel is jó esetben nem sokkal többet fizettek ki a banknak, mint amennyi járt volna. Hát körülbelül ennyi, amit én most el akartam mondani. Egyébként
nagyon sokrétű ez az ügy, és nagyon sajnálom, hogy az ügyészség álláspontja, illetve hozzáállása olyan, hogy ahelyett, hogy teljességre törekedne, ahelyett az embernek mindent rejtegetni kell. Én a feljelentés mellékletében ismét mellékeltem azokat a tényeket és azokat a büntetőjogi tényállásokat, amelyeket ez a bűnügy megsértett, és amelyikben elégtételt kellene a társadalomnak szolgáltatni. Hát nem kevés a lista. Az emberiesség elleni bűncselekmény, a csalás, a gazdasági csalás, az uzsora bűncselekmény, költségvetési csalás, illetve a költségvetési csalás ellenőrzési kötelezettség elmulasztása, a számvitelrendjének megsértése, rossz minőségű termék forgalomba hozata, fogyasztó megtévesztése. Ezek mind-mind olyan tételek, amik a deviza alapú jogügyletekben minden esetben mindegyik egyedi szerződésnél létező problémák. És akkor itt nem beszéltünk arról, hogy úgy mellékesen a bankok milyen gátlásan és tisztességtelen alapon a valódi devizáktól elrugaszkodva határozták meg a kamatokat, meg a költségeket. Arról nem ejtettem egy egyetlen szót sem, mert úgy gondolom, hogy az a három tétel, ami a banki bizonylatokkal bizonyíthatóan csalás, az bőven elég arra, hogy ez a csaló szerződés ne létezzen, és a bíróság állapítsa meg a csalás tényét. És számukra ez a lényeg. Mert egy csaló szerződésre semmilyen más jogügylet nem építhető törvényesen. Magyarul a csaló devizalapú szerződéseknek a végrehajtásai, a kilakoltatásai, az elkobzásai, a fizetés elvonásai mind egytől egyig, mind egy szálig törvénytelenek és visszaállítandó az eredeti állapot. Azok az emberek, akik nyerészkedtek a deviza hitelesek kárára, és 10-20-25%-os áron jutottak hozzá sok milliós értékekhez, hát azok remélem, hogy mihamarabb pofára fognak esni. Mert az nem az övék, azt vissza kell adni a tulajdonosnak. És remélem, hogy ebben azok a szervezetek is segíteni fognak, akiket becsaptak a csalók. Konkrétan a közjegyzői kamarára gondolok, és a végrehajtói kamarára, amelyik eldöntheti, hogy az ő működése jogszerű, a jogrend alapján működnek, vagy a csalóknak a bűntársai, és azt szerint kell cselekedniük. Ha a csalók bűntársai, akkor természetesen vállalni fogják majd a következményeket is. Ha őket is becsapták, amit én jóhiszeműen feltételezek róluk, akkor viszont segíteniük kell abban, hogy ez a csalás minél hamarabb megszűnjön, mert ez a csalás jelenleg is folyamatban van. Ami különösen vicces, mert kaptunk olyan ügyészi elutasítást, ami azt mondja, hogy ez a csalás már elévült. Független attól, hogy az ezt leíró ügyész nem olvasta el a büntető eljárásról szóló törvényt, és kihagyott néhány apróságot, többek között olyat, hogy a bűnszervezetben történő elévülési tétel az kétszer akkora, mint a normális. Egészen más egyéb tényezőkig. Kifogáskeresés volt ez is. Úgyhogy ennyit tudok pillanatnyilag mondani, így per felkészületlenül, csak a tapasztalat imátudásaként. Köszönöm a figyelmüket!